Írt közöttünk egyszer egy csodálatos mágus. Romhányi József, vagy ahogy becézték, Romhányi Rímhányú József. Ő volt a szavak, a ragok, a hasonlatok bűvésze. Remélem most jó helyen van, és örömmel nézi, örömmel hallgatja saját versét Hauman Péter előadásában. Romhányi József, a teve fohásza. Monoton üget a süppedő homokon a sivatag lova, a tétova, teve, tova. Hátán mozog a rozog a kúp alakú púp, helyzete nem szerencsés, mert apró szemcsés homokkal telve a füle, a nyelve. Sóvár szem egy kutat, kutat, még 5-6 nap kullog baktat, és az itató tavatával oly messze még az oázis. Erre utal ez alábbi fohász is. Tevék, ura! Te tevél engem tevévé eleve, hát te veled nem érhet tevefej tétova veleje, a te tervedeti a teveved előtt tavad tavaly távol, de tévednél vél, vén híved, neved elfelejtve elvete medve vádol. Nem! Vicc, te teve lelkem, hova tovább, tova, mivel levet verted erbe feltekerve, nem bedelve lett betelve a te terved szenvedelme. Te veled legyen betelve, eme neveletlen, teve tetem, év és evezevel, ava teve, ava level, kivi leve hevel.